Sziasztok! Egy kétnapos előrejelzést hozok, már jó régen nem volt, úgyhogy megnézzük, hogy mi a következő 2 napra, milyen üzenet érkezik, onnantól kezdve, hogy megtalál benneteket ez a videó. 2 csoport van szokás szerint, 1-es csoport, 2-es csoport, 2 különböző fajta kártyával. Választhatok kérlek, hogy melyik az, amelyik szerintetek nektek szól, de ha mind a 2-t megnézitek, úgysem jártok rosszul, hát legfeljebb a hallottak alapján dönthetitek el, hogy mi az, amire felkészülhettek. Úgyhogy lássunk is hozzá, hogy akik az 1-es csoportot választották, számukra milyen üzenet érkezik az égiektől, milyen energiák várhatók a következő 2 napban. Lássuk, hogy akkor az 1-es csoportot választók számára mi az üzenet, mit kellene nekik tolmácsolnom. Úgy tűnik, hogy itt azért lesz minden, mert hogy kijött a 11-es nagy arkánummal a vágy lapja, aztán kijött a korongok 3-asával a munkalapja, a kelyhek lovagja, a 14-es nagy arkánum a művészet lapja, és a csalódás, mint a kelyhek 5-öse. Ez alapján én azt mondanám, hogy van valami a szívetekben, ami nagyon-nagyon mély vágy bennetek, a szívetek mélyén. Nagyon régóta vágyhattok rá. Az is elképzelhető, hogy már egy ideje dolgoztok ennek a vágynak a megvalósításán, de nem biztos, hogy eddig sikerült valamilyen eredményt elérni. Lehetséges, hogy időről időre olyan személlyel találkoztatok, aki a kelyhek lovagja energiáját testesítette meg, aki nagyon aranyos, nagyon kedves, bájosan tud udvarolni, nagyon ért ahhoz, hogy csavarja el például egy nőnek a fejét, de férfinál pedig azt, hogy egy nő hogy tudja levenni a lábáról a férfit. Tehát a kelyhek lovagja mind a 2-t jelenthet. Ti, mind a 2 nemnél állandóan előveheti a trófeát, azt, amelyiket felvillant előttetek, hogy na ez az, amit el lehet érni, és valójában pedig újra és újra eltűnik, és kicsúszik a kezetek közül, vagy úgy érzitek, hogy nem vagytok ti eléggé szemfülesek, vagy nem tesztek bele elég munkát, vagy kicsit többet kellene tenni azért, hogy neki megfeleljetek, és így nem igazán értétek még el a vágyatokat. Tulajdonképpen ez a 11-es nagy arkánum a másik taróban az igazságosság lapja, ami egyfajta isteni igazságot jelent, de abban az értelemben a mérleg és a kard között van az igazságtétel, és itt valahogy ennek az energiája jelenik meg, hogy például amikor ez a kelyhek lovagja jön, megmutatja a trófeát, megmutatja azt, hogy mit kaphattok, hogyha ti oda teszitek magatokat, és ő mégis eltűnik, akkor olyan, mintha a kardjával ezt a mérleget, vagy azt a munkát, amit ti már beletettétek,
azt ő állandóan átvágná, és állandóan lenullázná a tevékenységet, amivel ti ezt megéltétek. És ez a fajta 11-es nagy arkánum, ez a vágylapja, ez sokkal inkább a 8-as erőlapjára emlékeztet, ahol az oroszlánt megszelídíti a nő, a fiatal nő. És itt azt hiszem, ilyenfajta munkát végeztek ti, hogy próbáljátok, vagy azt hiszitek, hogy ti tudjátok majd megszelídíteni ezt az oroszlánt, csak kellően sok munkát kell beletenni, és ezt a trófeát mutatja fel itt ez a Kejhek lovagja újra és újra, hogy csak tegyétek bele a munkát, mert ti meg tudjátok szelídíteni az oroszlánt. De itt az szerepel, hogy a vágy, hogy ez csak vágy, nem a valóság. Hogy ebbe tehettek 3-szor annyi munkát, vagy 5-ször annyi munkát, akkor is ez csak vágy marad. A Kejhek lovagja, amíg önszántából nem változtat, addig ő csak Kejhek lovagja marad, és nem hozza el azt a kiegyenlítődést, azt a fajta egyensúlyba kerülést, amire igazából ti vágynátok. Szóval én azt gondolom, hogy ez a következő 2 nap, akik ezt a csoportot választották, számukra egy ilyen nem kiábrándulásnak nevezném, sokkal inkább ráébredésnek, vagy felébredés időszakának mondanám, amikor megértitek azt, hogy egy ilyen Kejhek lovagja sosem fogja nektek megadni, vagy odaadni azt a díjak díját, azt a trófeát, amit ő ott a kezében tart. Sosem fogja megengedni, hogy ti legyetek a szívének a királynője, mert ő maga nem akar. Ő maga nem akarja, hogy ő neki legyen királynője. Ő csak jönni-menni akar a világban, jól érezni. Ő az, aki tipikusan a Casanova, aki csak jól akarja érezni magát. És ti pedig azt hiszitek, hogy ő egy olyan személy, akit meg kell mentenetek. De az a szomorú ebben az egészben, hogy nem kell megmenteni. És talán erre fogtok ráébredni ebben a következő 2 napban, hogy senkit sem tudunk megmenteni. Nem tudjuk őt sem, ezt a Kejhek lovagját, aki újra és újra látszik rajta, lerír róla, hogy ő tényleg szeretne mély érzelmeket, de a viselkedésével ezt sosem fogja elérni, amíg ő maga nem tesz érte. És nem lehet őt megmenteni, és nem lehet neki elmagyarázni azt, hogy mit csinál, mert meg fog sértődni, ugyanis az ő önérzetébe gázolunk olyankor, amikor valaki másnak elmondjuk azt, hogy mi történik körülötte, mi történik vele, és hogy vegye már észre, hogy mit csinál, és ugyanakkor pedig ő nem akar ezzel szembesülni. Valahol a tudatalattjában még nem akar szembesülni, mert ő még nincs erre felkészülve lelkileg. És azt hiszem, hogy ebben a 2 napban, akik ezt a csoportot választották, ez lesz a legnagyobb felismerés azzal a kapcsolattal összefüggésben, ahol ti a megmentőt akarjátok, vagy játszani, vagy amiben ti azt hiszitek, hogy ti lesztek a kivétel, és ti tudjátok megmenteni ezt a szemét. A példátokkal tudjátok megmenteni, ha megmutatjátok neki, hogy hogyan kell csinálni. És itt a művészet lapja, ez ugye a másik taróban a kiegyenlítődés lapja. Itt van a tüzes főnix, és itt van a jeges oroszlán, és kettejük között kellene valamiféle egyensúlynak létrejönnie,
És itt van a kétarcúság is. Tehát, hogy itt ez olyan nehéz feladat, amit ti elgondoltatok, hogy majd ti megmentitek, megszelidítitek ezt a szemét, akinek lovagját jelenti az életetekben, hogy ennek nem sok esélye van, hiszen a végén itt van a csalódás lapja, ami azt mutatja itt, hogy teljesen mindegy, hogy milyen úton, módon próbálkoztok ti őrá hatással lenni, hogyan próbáljátok elmondani neki azt, amit ti láttok. Ő nem akarja látni azt, amit ti láttok, ő nincs még készen erre, és amikor majd készen lesz, akkor tud jönni. Úgyhogy ez az a fajta felismerés, ami most számotokra elérkezhet ebben a 2 napban, hogy a segítségünket felajánlani tudjuk, de ráerőltetni nem. Hogyha azt mondjuk valakinek, hogy figyelj, nekem megvan a véleményem egy-egy szituációról, ha érdekel, szóljál, megosztom veled. De ha nem érdekel, akkor nem tudok tenni többet érted. És bármennyire is fáj látni, hogy ő hogyan teszi például tönkre magát, vagy hogyan megy el esetleg rossz irányba, neki az az élet feladata, hogy azokat megtapasztalja, és addig, ameddig ő azt a megtapasztalást meg nem szerzi, abból le nem vonja a következtetést, addig mi nem tudunk rajta segíteni. És ez a legnagyobb felismerés, ami az önismereti úton egy embert érhet, hogy ő neki kell ezt megélnie, és nektek pedig ezt a helyzetet el kell viselni, hogy ráébredtek, hogy megint nem tudok segíteni rajta. De hogyha ti most itt vagytok és meghallgatjátok, akkor talán elgondolkodtok rajta ezen, amit mondtam, hogy nem tudunk más emberen segíteni, csak úgy, hogy elmondjuk a példánkat, csak úgy, hogy felajánljuk a segítségünket, és ha másik kér belőle, akkor jó, ha nem kér belőle, akkor meg úgy is jó. És ez a elengedés alapfoka, úgy így mondjam, tehát, hogy amikor a ragaszkodásunkat, hogy de én tudom, de én biztos vagyok benne, hogy amit mondok, az jó. Igen, lehet, de őt nem érdekli. Szóval, akik ezt a csoportot választották, nektek biztos, hogy van a környezetetekben olyan személy, akire ez igaz, és akivel kapcsolatban ezt a felismerést nektek most meg kell tapasztalnatok, de ez nagyon jó, mert ebből megint csak ti profitáltok, úgyhogy örülök, hogyha itt voltatok és megnéztétek, és köszönöm, hogyha megnéztétek, hogyha egyéni kirakást szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ahol tudtok keresni. Találtok a leírásban olyan blogbejegyzésre linket, ahol a különböző gyermekkorban tapasztalt sérüléseket írok, és az a mai megéléseinknek, például ennek is, hogy miért akarunk mi mindenkit megmenteni, ennek is megvan az gyermekkori oka sérülésekről, úgyhogy azt hiszem, hogy érdemes elolvasni. Ha megírjátok kommentben, hogy ez megtörtént-e veletek, például ez a felismerés, vagy milyen tapasztalatotok volt ezzel kapcsolatban, hálásan köszönöm és elolvasom őket, és köszönöm a lájkot, köszönöm a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! És lássuk akkor, hogy a második csoportot választók számára mit mutatnak a kártyák, nekik mit kell most tudniuk. Sziasztok, 2. csoport! Megnézzük, hogy mi az, amit nektek üzennek most az égiek a következő 2 napra. Mi az, amit tudhattok.
vagy tudnotok, jó lenne tudnotok. És megvan az 5 lap, kijött a botok 6-osa, érmék lovagja, kelyhek 4-ese, érmék 9-ese és a kelyhek királya. Úgy indul, hogy győzelem, úgy indul, hogy siker, bár lassan érkezik, és az is lehetséges, hogy elsőre áruhában jön, és ez az áruha az nem azt mutatja, hogy ez egy siker, hanem ez a becsapós, hogy kell-e szegényen neked, vagy csak a gazdagságom érdekel. Tehát nektek egy olyan energia vagy esemény történhet a következő 2 napban, ami bár nagyon pozitív, nagyon jó, nagyon nehezen érkezik meg, és elsőre nem is látszik, hogy milyen nagyon jó dolog sülhet ki belőle, hogy milyen nagyon jó dolog lehet belőle, de mégis ott van, mégis ott lesz az, hogy ha választod, ha mered választani, akkor meghozza mind az érzelmi, mind az anyagi bőséget, ezt a 2 utolsó lap garantálja. Az érmék 9-ese, az a függetlenség és az anyagi bőség lapja, ugye ettől egy van több az érmék 10-ese, ami aztán a végtelen bőséget mutatja, de itt az is látszik, hogy neki is van mit bőven a tejbe aprítani, és igazából nincs is neki nagyon mire vágynia, kivéve az érzelmeket, de az meg itt van a kelyhek királya a végén, tehát hogy eljöhet a kelyhek királya. Lehet az érmék lovagja, például egy kelyhek királya áruhájba bújva, aki úgy mutatkozik meg előttetek, hogy azt elsőre nem veszitek észre, hogy ez lesz a jó. Lehetséges, hogy ez a személy egy olyan valaki lesz, aki így ránézésre egyáltalán nem illik vagy bele abba a képbe, amit ti elképzeltetek a kelyhek királyáról. Lehet, hogy nem tud veletek úgy beszélni, lehet, hogy nem olyan az öltözéke, nem olyan a külseje, nem olyan a fellépése. Szóval úgy húztok, vagy rándítotok egyet a vállatokon, és úgy gondoljátok, hogy ez is olyan, hogy 1 tucat, 100, szóval, hogy tök mindegy, hogy hány jön belőle, ebből sem lesz semmi. De itt én arra biztatnálak benneteket, hogy, illetve a kártyák elmondása szerint, a következő időszakban nyissátok ki a szemeteket, vegyétek le a szemeteket a múlt megtapasztalásairól, a múltbeli siránkozásról, azokról a dolgokról, ami arra késztetne benneteket, hogy ne higgyétek el, hogy veletek jó történhet, mert igenis történhet jó, igenis végre megérkezhet az a személy, akire vágytok, már nagyon régóta vágytok, igenis megérdemlitek a sikert és a győzelmet, és itt is van, el is jön, csak ne hagyjátok elmenni, mert ebben az időintervallumban, vagy ebben az időegységben ennek is megvan az esélye, és ez rajtunk múlik. Gyakran tapasztalom azt, hogy sokan nem veszik észre a lehetőséget, és régebben, amíg nem tudtam ennek az okát, addig mindig csodálkoztam, hogy mások miért nem látják meg, hogy volt lehetőségük. És amikor elmondom nekik, hogy én milyen lehetőséget láttam, akkor mindig olyan csodálkozva néztek rám, hogy tényleg? Azt is lehetett volna? És igen, de ők nem ismerték fel. És ez is egy olyan időpillanatot mutat, amikor ilyen történhet, úgyhogy tényleg nagyon nyitott szemmel kell lennetek ahhoz, hogy meglássátok ezt az érmék lovagját, aki érkezik, mert ő belőle lesz a kelyhek királya, és ő belőle lesz
az érmék 9-es is, aki mellett úgy lehettek függetlenek, hogy érzelmileg mégis biztonságban tudhatjátok magatokat, úgy köteleződhettek el, hogy érzelmileg, hogy közben az anyagi síkon is megtapasztalhatjátok a bőséget. Tehát egy oda-vissza működő, nagyon pozitív végeredményt mutatnak a lapok, hogyha mi felkészülten várjuk, és minden esély megvan arra, hogy főleg, ha ezt halljátok, hogy felkészülten várjátok, és kiaknázátok azt a lehetőséget, amit ez az égből, a felhőkből kinyúló kéz nyújt számotokra. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy ha megnéztétek ezt a kirakást, és ha egyéni kirakást szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Megtaláljátok azt is, hogy a blogbejegyzés, amely a gyermekkorban szerzett sérülésekről szól, az hogyan befolyásolja ezt, hogy nem vesszük észre a lehetőségeket. Nagyon sok esetben egy ilyen gyermekkori sérülés okozza azt, hogy nem vesszük észre a lehetőséget, mert mi nem is tartjuk magunkat elég érdemesnek arra, ez teljesen tudat alatt működik bennünk, meg sem fordulna a fejünkben, hogy ilyenre gondolunk, és egy ilyen gyermekkori sérülés az oka mindennek, és erről szólnak ezek a blogbejegyzések, amiket érdemes elolvasni. Ingyenesen ott megtaláljátok a leírásban a linket, csak rá kell kattintani. Ha mégsem teszitek, akkor pedig írjátok meg kommentbe azt, hogy mi az, amit ti nem vettetek észre, vagy előfordult-e már veletek ilyen, hogy később jöttetek rá, hogy ott volt a lehetőség, és ti ott akkor nem vettétek észre, és ezt hogyan éltétek meg, és minden mást is, ami eszetekbe jut. Köszönöm szépen, hogyha itt vagytok, és megnézitek a videót, a lájkot és a feliratkozásokat is hálásan köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!